Sziasztok! A mai részben a Safako okosórák csúcskészülékét, az SVP50-et szeretném bemutatni nektek. Hogy megkapjuk a választ, mitől ennyire különleges ez az okosóra, tekintsük át röviden a képességeit és a kinézetét. Ha kézbe fogjuk és ránézünk az SVP50-re, egyből szembetűnik a minőségi anyaghasználat az óraház és a szíj tekintetében is. Ha közelebbről megnézzük, láthatjuk, hogy a termék karbon dizájnnal rendelkezik, ami véleményem szerint különlegesség és egyedivé teszi ezt az okosórát, valamint prémium érzetet nyújt a viselője számára. A kijelző felbontása, fényereje nagyon jónak mondható. A kijelzőt megnyomva válogathatunk a számlapok között, és azt gondolom, hogy mindenki meg fogja találni a saját ízlésének megfelelőt. Elsőként láthatjuk, hogy lépésszámon álló megtett kilométer és elégetett kalória mérésére is alkalmas az óra. A sportmódra kattintva pedig választhatunk gyaloglás, futás, biciklizés, hegymászás, úszás, foci, kosárlabda, asztali tenisz és tollaslabda sportmód között is. Ezen kívül a készülék alkalmas pulzusmérésre, valamint alvásmonitorozásra is. A számos hasznos funkció mellett az óra akkumulátora is kiválóan teljesít, a gyártó által jelzett egy hetet mindenképpen tudja, de tapasztalataink alapján a használati idő a 2-3 hetet is elérheti. Az okostelefonotokra letölthető Fandu nevű applikáció segítségével pedig párosítani tudjátok az okosórátokat a telefonotokhoz. Az alkalmazást megnyitva kattintsatok az Add Device feliratra, és válasszátok ki a párosítani kívánt készüléket. Ha a párosítás nem jár sikerrel az első alkalommal, ne aggódjatok, hanem próbáljátok meg újra. Az első sikeres csatlakozás után már nem lesz ilyen jellegű problémátok. Összefoglalva tehát megállapíthatjuk, hogy a Safako SVP50 okosóra egy kiváló ár-érték-arányú készülék, megjelenésében sportosan elegáns, funkcióit tekintve sokrétű, a rengeteg sportmódnak köszönhetően pedig sportoláshoz kifejezetten alkalmas. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!